mint a Duna hossza. Így mutatjuk a Duna hosszát, ki a mekkorát csak tud. Figyelem, előről, előről énekkel, játékkal, muzsikával. Ez lesz a nap, még nem kezdődik, de ez lesz a napjogató dallama, ez a szép, aranyos, kedves tavaszi dallama. Nagyon szép tavaszi dallama. Tetszik. Nagyon bejöhetsz, mint tavasz tündér. Nagyon gyere, legyen fel. Így szoktál eljátszani a tavasz tündér. Bizony. Szép szőrös. Szakállas. Visszajön a tél. Figyelem mindenkit. Szép nagy kerek napocskát mutasson. Süsti napocska, itt a vár, itt a nyásod törünk, borsod törünk, tökkel barangol. Bim-bam hozunk is. Bim-bam, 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 bim-bam. Süsti napocska, itt a vár, itt a nyásod. Szorítsa mindenki ökölbe a kezét, egy picit még csücsüljenek, nem sokára táncolni, egy picit még csücsüljenek, hogy hátulásra. Ezek a tavaszi virághagymák még a föld alatt vannak. Így csináljuk így a kezünkkel. Szépen lassan előbújunk a föld alól. De hajnalban még hűvös van, visszahúzolunk. Azért előbb-utóbb, ahogy jön a meleg, újra előbújunk. Kinyitjuk a szírmainkat, leengedezünk a szélben, és a napocska felé fordulunk, hogy arra. De nézzétek, csak ott jönnek az esőfelhők. Segítsenek, fújjuk együtt, csináljuk szelet. Cseperegjen az eső. Csip, csep, csip, csep. Később rákezdik zuhom. Még villámot is tudunk csinálni. Csapd össze a lejjel. Húzd meg nyakad. Megérszem. Szaladjunk a házba, ahogy bőrigázunk. Csukd az ajtót. Na ide nézzetek. Oda néz. Hoztunk magunkkal. Jaj, de szép. Egy ilyen csokrétát, bokrétát. Ezt igazából hogy hívják? Úgy van, ez a májusfa. Mondjuk el közösen, májusfa. Azért hoztuk el, hogy neked is van, kaptál cicám? Ma a legények állították neked. Egy középsős állítottam a reggel. A fátyékkel kaptam, de májusfát csináltam. Az elejét nem értettem. Valahol kaptam. Értem. Hát én azért hoztam el, hogy elmeséljem nektek, képzeljétek, hajdanában, danában szokás volt, hogy a legények, a fiú, neked is. A legények, a fiúk készítettek május 1-ére a kedvesüknek, a szerelmüknek, készítettek ilyen csokréta, bokréta májusfát. Tudjátok, hogy csinálták? Vették a boltba. Nem, te hogy is, nem a boltba vették. Mert hajnalban kimentek az erdőre, de olyan hajnalban ám, hogy még alig picsmallott. Pics. Olyan hajnalban kimentek az erdőre, csücs le cicám, csücsülj le, most nem, most csücsüljél le, jó? Tehát kimentek az erdőre, szedtek egy faágat,
Földíszítették virágokkal, földíszítették szalagokkal, és még hajnalban, mikor mindenki aludt, oda lopóztak a lányos házhoz, ahol a kedvesük, a szerelmük lakott, és oda tették a májusfát a kislány ablakához ígyni. De szép szokás volt. Hát hogy teszi oda a májusfát? Hát ez micsoda? Persze a Levendének igaza van, mert minden háznál volt kutya, itt is itt van egy jó nagy darab. De nem baj, majd én ügyesebb leszek, és szépen csöndben elosonok a kutya, ahol háta mögött, hogy ne vegyen észre. Így szokás. Jumbo? Jumbo, az a neve, Jumbo! Csak észrevett. De nem baj, tudjátok mit? Összebarátkozom vele, hát az lesz a legjobb. Adok neki csontot. Jó, csontot, nagyon szeretem. Hatalmas nagy húsos csont, ekkora cupát a végig hozza. Kutyuli! Itt a csont. Na, legyünk barátok. Nagyon nincs. Nagyon nincs, ez van. Na, fogadd el. Elfogadta a csontot, jó ízűen meg is ette, úgyhogy most már barátok vagyunk. Csüss le gyerekek, üljetek le szépen nyugodtan, jó? Miért nem, őket miért nem ugatod meg? Kerítés túloldalmának. És azt nem szokták meg ugatni? Vihetem a májusfát! Jumbo rendes kutya! Most dicsérjelek meg, hát mit csinál? Ez egy hamis kutya, de nem baj. Adok neki egy másik csontot. Jó. Pontosan. Egy nagyobbat. Nagyobbat? Egy nagyobbat adok neki. De mielőtt odaadnám, előtte beszórom altatóporral. Hadd aludjon a kutyuska. Alszik estig, aztán én szépen addig odaviszem a májusfát a kedvesem ablakához. Szoli, várjál! Tessék! Látom, hogy szórod az altatóporral. Szórom. Szór rá arra a kis csontra mindent, de nézd meg! Ez egy nagy csont. De ez meg egy jó nagy tök. Karcsú magát! Rászórom az összeset. Kutyuli! Itt a csont, tettem rá a húsiport. Látod, ez mind húsipor is. Oda viszem a csontot a kerti csaphoz. Mit csinálsz? Kinyitom a csapot. Na, ne. Lemosom az altatóport a csontról. A kutya nem tud mosni. Nem tud mosni? Nem. Miért beszélni tud? Elzárom a csapot, nem pazaroljuk az ivóvizet. Akkor is csalás történt. A játék közben nem szabad csalni, te csaltál, úgyhogy én nem játszom vele többet. Csalakutya a májnak. Ez így sem jó. Jó, a kutyuli, ha te így, akkor én meg majd úgy. Adok neki egy harmadik csontot, de majd előtte injekciós kűvel, majd... Úgy látszik, érti a beszédet. Injekciós tűvel, majd a csont kellős közepébe befecskendezem az altatót, és azt aztán szimatolhatja, azon már semmit nem fog érezni. Gábor! Igen. Hol vagy? Itt vagy. Gyere nekem, segítsél, légy szíves, mert én nem bírok el egyedül a kutyával. Nem, a bőgőt hagyjad ott, a májusfát is. Hozzál viszont, injekciós tűt, fecskendőt, ilyen ampullát is, tudod, amiben altató van a kutya részére, kis reszelőt és csontot. Hozom. Egyik lábad itt, a másik ott. Hozza. Győző bácsitól is kérdez, biztos. Van nála altató. Van minden? Mindent találtam. Jó van. Itt az ampulla, itt a kis reszelő. Tűfecskendő. Nem, az így. Itt a győző bácsi csont. Persze, van másik azt mondja. Hú, ez jó kemény. Na. Sikerült. Köszönöm szépen, Gábor. Szívesen. Kutyuli! Ne
Gyerekek, ti szoktatok félni az injekciótól? Hallod, nem szoktak félni. Amennyire ők nem félnek, annyira én sem. Ekkora kutya létedre csak ne féljél, gyere szépen. Nem kapsz injekciót, csontot kapsz. Itt van, a harmadik csont. A győző bácsi szága van. Olyan bombon. Bombon illető. Megette, jól van. Bolhás kutya. Nesze! Ő nem az enyém. Jó, de szemtelen kutya. Na, ide néz, kutyuli! Nézz egy jó erősen az órámat! Már csak ennyi idő van. Másik pozit. Számoljunk visszafele 10-től. 10, 9, 8, nézzet, 7. Vajon miről álmodik? Mi van ma? Mi van ma? Piros fünkös napja. Holnap lesz a fünkösről álmodik. Vagy kutyalányokról? Kutyalányokról. Mindig kutyalányokról álmodik. Isten éltessen sokáig. Na most már vihetem a májusfát. Mélyen alszik a kutyus. Hogy milyen mélyen. Most már olyan mélyen alszik, hogy én nyugodtan oda teltem a májusfát a kislány ablakához. Így nincs. Úgyhogy másnap reggel, mikor fölébred, nem a kutya, a kislány ott találja az ablakában ezt a gyönyörű csokréta bokrétát. Így elkezd dobogni a szíve, mert tudja, hogy ez csak az ő kedvese rakhatta oda. Aztán másnap a mulatságban úgy csináltak a lányok, mintha véletlenül elveszítenék a keszkelőjüket. A legények véletlenül megtalálták, és már csak csókért adták vissza. Így szerelmeskedtek hajnalában. Mit csinálsz, Levi? Nem lesz innen! Hogy képzeled? Ha mi nem azért hoztuk el a májusfát, hogy a kutya lepisíjen. Hát még szép. Hanem azért, kezdődjön el a mulatság, és a májusfa tánc leges-leges legelején hirdesse a tavasz eljövetelét. Megszólal a muzsika, álljon föl mindenki a szőnyegecskéket. Szőnyegeket tegyétek ide a zenekar elé, vagy oda mellé. Legyetek szívesek, ne hagyjatok semmit a tánc területen, mert most kezdődik az igazi tánc. Az igazi mulatság. Álljon föl mindenki, aki jön táncolni, jöjjön ide előre, fogjuk egy egymás kezét, csináljuk egy szép hosszú hívét, a kisasszony kezét kell megfogni. Fordul szépen. Úgy, azt szeretném kérni, hogy a fa, így hangot érezhetem, hangot felfelől, felfelé, egy-kettő között. Azt szeretném kérni, mindent vegyetek fel a pandóról, jó? Hogy tudjunk táncolni, színpad elé is lehet rakni. És indul a mandula, hoppá! Esetleg egy rutinos táncházba járó szülő indíthat egy másik kígyót, lehet több kígyó is. Csak a szépen lépegetünk össze-vissza. Itt a férjen fél árnyékban. Sétálunk egy kis dombra, lecsücsülünk, csücs, nem a videó.
borsóba lencse. Csícseri borsóba lencse. A zenekarra vigyázzatok elégedetre a bőgősre, annak nagyon érzékeny. Jó? Jó. Mindenki csípőre teszi a kezét, szépen kihúzzuk magunkat. Perckesen lépegetünk egy helybe. Hey, mama! Oda-oda vagy. Hey, Mr. Csoda-csoda vagy. De azért még szövök áll, ma is réged. Figyelj! Nagyon meleg van, csak visszafogottan, jó? Imitáljuk a táncot. Egyik kéz a magasba, lassan kifordulsz, nem gyorsan. Shubidu, shubidu, shubidu. Félnek késsere, visszafordulsz a másik irányba is. Megállok, fordulj ide felé középre, csípjön a kéz. A sarkunkat magunk elé kitesszük. Úgyni, azaz. Úgyni. Szilikút, szanyikút, szekarrási sobrikút, tele. Hadd egy kicsi magad menni, oldalra tett a sarkat, hoppá. Yeah.